Tessék? 4 személyes. Oly! Itt nem az a lényeg, per kopra kell fizetni. Szóval érted, hogy mi bemegyünk egy órára ketten, ti meg bementek mit tudom, fél órára, akkor fél óra múlva nektek ki kell ugrani. Na, csak tegyetek már partra engem. Légy szíves. Férjem már bele. Na, és itt mindenkinek kell tekerni. Ugye, most snoblizzuk ki, hogy ki tekeri. Én akarok. Helyes. Az enyém letudva. Milán, akkor te beszélj rá páradat. Mi meg sörözünk ott előtt. Te kormányzol? Hát te teker. Tacsák vannak. Tata. Tacsák. Abba az zuhatagba bele lehet menni? Abba az zuhatagba, hogy hajjál. Nem, de belemegyünk. De van ilyen normál csónak is, látod? Ó, háttal kell ülni. Előre. De hogy nektek hát? Miért csináltam? Jó meleg. Mi vagyunk a lusták? Ó, van hát. Arra nézzek, hogy hegél. Hát tekerjed, mert úgy érzem, hogy csak én tekerek. Ó, de jó, hogy nem hátraültünk. Na, csinál. Hagy nyomják! Elütjük a hajót, figyelj. Negyed óra múlva cserélünk. Nincs az az Isten! Teker és kormányozik. Oké. Hadd élvezzek. Sziszi, vezeti, Sziszi. Nem az, hogy iszik, az úcsó. Ugye milyen fajta? Ennyi. Azért maszogassuk egy kicsit őket. Gyorsabban, lassabban, balra, jobban. Szerintem panottan Szerintem a ballasztot ki kéne dobálni. Mire gondoltál sörre? Nem a táskára, és nem a sörre. Hiszem, haladjunk arra előre. Mondjunk. Nem tudni. Ki sem tudom venni. Ide egy olyan. Itt azt mondtam, hogy ott van erő. De akkor kettővel ki tudod nyitni. Van? Na, hogy tudom. Van 3 is. Egynek marad. Figyelj! Action van. De mind ilyen. Action van. Vegyed Ervin, Na, rányomom. Bírom ő. Ó, köszönöm szépen. És akkor mivel nyitom ki a maszkot? Nem, kell még egy. Á, Isten, na várjatok. Ennyi baj. Miért itt nem történik semmi? Abszolút, Menjünk már van. valahova. Mindjárt csak Milán nyitja az üveget. Ne haragudjatok már, Addig nem tud tekerni, jó? Hát a faszom érültetek ki hátra. Te nem tudsz tekerni közben. Evezek, nem látod, hogy evezek a... Milyen Evezel. Evezek a kormányon. Ezek a kormányok. Igen, de hallod, akkor miért a lustárja jött hátra? Nem tudom. Elértem ezt, nem, abszolút. Megyünk. Hol megyünk? Az jobbra megyünk. Tudom, hogy merre megyünk. Ez jó, ez faszal. Ajjaj, ezek direkt csinálják. Aha. Ezek bocskosó direkt csinálják. Ők is megkapják. Ezt kibaszottul direkt csinálják. Jaj! A söröm, a fejem, a sapkám. Megvan jó. Megfelek lettünk. Hiányzik vissza. De valaki fogja meg a sörömet. Kurva élet. Ezek kibasztak velünk. Előre. Ne! Már megint. Jaj.
Nagyon vicces. Hol a sapkám? Hát ez egy kicsit vizes lett. Előfordul. Nekem lett egy katyasöröm. Jó, a nyakamból nyomja ezét. Jó, a cuccos. Király. Hogy a söröd. Na Marika, átadom a hajó irányítását. Ez te voltál? Akkor mi lesz még Marikával? Úristen! De fasz a fa! Mind a kettő. Ba megint. Menjünk már előre. Menjünk tekerre. Mi van? Menjünk már előre. Fejezd be! Ki lesz a rakva? Basszunk a jegyzőre! Nemzetközi vizeken vagyunk, véged van! Most megyünk a szigetre! Az Isten bassza meg, hogy pofázik vele! Gyere, vigyázz egy kicsit! Úristen, hova hoztatok a meg minket? Egyet megkapta. Az húha! Hát fel fog nyársolni minket, cica? Kígyó! Nehogy nem. Az egy kígyó! Fa, de fel fog nyársolni minket. Meghalunk. Meghalunk. Meghalok. Nem az a lényeg, hogy lunk. Felasította a haját! 5 percünk teljes evakuálás! Kanyarodj, kanyarodj! Kanyarodok, hát hiába, de nem akar! Nem akarja! Jó, törvényt bontottunk. Törvényt bontottunk. Nem számít, letakad, letépődik le a hátra! A Titanic Ezek süllyed, már a megint. Titanic süllyed! Előre. A kibisznek ne szövegeljen ott elől, a Itt a kapitányságban. Az csak a gépházból. Figyelj, itt is jön azért. A nagy valami. Ajjaj, ma megint nem vagyunk. A csőbe. Höpsz, ez mi volt? Na Ervin, akkor ugor partra. Oké. Mit cserkésztek be, gyerekek? Most ki a helyeket. Aztán megyünk a következő szigetre. Oké. Figyelj, egy nagy puskó helyekre. Wow! Majdnem Wow! Ide, vigyázz, ennyi, vigyázz. Ezt szeretem hallgatni. Amikor a gépház így düdörög. Bekaphatod Ervin. Az okos volt így bejönni a hajókázótóba. Az egy lóerős gépház. Visszajövünk a lukba. Miért? Ez annyi luk van csak. Nem arra megy? Megakadtunk. Most, előre! Jó. Még egy kicsit aztán az elég. Egy olyan jó lesz volt. Dobbantottak. Átettünk. Bassza meg a kurva egyre. Azt meg kiborult. Mi történt? Kiborult a pahara. Ez meg mind a hülye úgy. Mint az őrültek, azok minden ne. Lendületesebben hajt. Ez a motor. Rendszer a hátul. Meg a tócsába. Megkapta a nitrót. Ugye. Na és itt egy üvegekkel a kezemben a gyerekek néznek, Istenem. Szégyellem magam. Szégyellem magam. Milyen példát? Kelet-európai, hát milyen? Ne szégyell, ne szégyell. Szeretnék. Hasonulja a sorsoddal. Hát mégse kéne. Mégse kéne ennyire dicsérni őket. Ilyen ő van. Még nem már! Valami hátra, vagy valami. Lunch break van. Gépházban. Jaj, Isten, a picsába. Szóljatok majd mielőtt. Pedig most dicsértem őket, most. Szóljátok, mert akkor megfogom a üvegeimet. Jó? Nem lehet mostanában normális alkalmazottakat venni. Nem lehet. De nem van. Ticsi Ennyi pénzért mire katyák ott vannak. számítottál? Picsába, elég sokat többre. Hát igen. Ticsi, ott van a Ticsi. Ma megint. Kiborítottam megint valamit. De nem. Hál' Isten, csak a telefon tört szarrá. Nem a fia veszett oda.
Így sem tudom egyébként, hogy a bal lábam ide tegyem el vagy oda, hogy lecsusszanok. Ez a baj, nincs pedál. Mert ha pedál volna, akkor nem csúszna. Azt a páros kell Minek kell menni? Hova kell menni? Mit tettek el? Megigetek el. Ennyi. Ez így működik. Ez így működik. Ez így működik. Ez szép, hogy jó volt. Köszönjük szépen a hátsó munkáját. Rapszódikus volt? Kicsit Rapszódikus. De köszönjük mert sok effortot tettetek bele, és én ezért hálás vagyok. Hát ezt megnézzük. Tényleg Tiffany rá. Really? Yeah. Thank you.